Sziasztok, én Dominik vagyok, ez pedig egy ilyen tejszínhab kihívás. Akkor kérlek Szabi videóhoz engem. Oké. Na hát akkor mehetik. Utána engem? Jó, utána te szólsz. Várjál, De ne úgy rakd lerakni. bele. Még hát úgy. Te jössz. Oké. Na, most így. Na, akkor most én jövök. Itt van. Ne. Most úgy, hogy nyomjunk a chipsre. Oké. Akkor fogd Most meg. ez a chips. Bocsánat, hogy így adjuk. Mutassuk a kamerát. De muszáj már. Jézusom. Na, akkor nézzük. Na? Nem ismerem a dolog. Rossz. Rossz. Elnyomja a tejszínhavat is, akkor azt először nyomozgatás. Oké. Finom ez a tejszínhab, ez oké. Akkor most nézzük. Na? Na milyen? Hát ilyen finom. Akkor osztály. Oké, de most cukor. Oké. Cukor. Jézusom. Nem vagyok Ez finom lesz. ilyen mentolossal. Lesz Resident Evil holnap. Nincs. Meg. Na milyen? Ha? Akkor most én. Holnap pedig egy ilyen ausztráliai cukrokat, meg édességeket fogunk bemutatni a tesóval, igaz? Aha. Gyere. Igen. Bocsánat, hogy ennyi fordult. De máshogy nem tudjuk megoldani. Na? Finom. Ilyen mentolos. De legalábbis mindenre azt mondod, hogy finom. Mentolos, nagyon jó. Adjad. Szerintem meg szörnyű volt. Várjál, ennyi volt, oké? Ennyi volt. Sziasztok! Sziasztok, én Dominik vagyok.